Két rajtpróba azért lesz, burnout, ahogy ezt hallottuk természetesen Komári Zoli kolléga úttal. És hát jól látszik, hogy a két kis rüstű kerék, ez tulajdonképpen semmire nem ül elő, ez csak éppen, hogy az egyenes futást valamilyen úton lehetővé teszi, hát korrigálásra és kormányzásra nem ad lehetőséget. Figyelj, azaz locsoljad, ingyen van, olcsó. Na, nézzük akkor, hogy mi a helyzet. Kicsi melegítés, figyelj! Elég nagy! Jó reggel! Na, ezért jöttünk ide. Fincsi, Kicsi berakja tükör nélkül, jól tolap rutinból. Megy a mobil tükör, irányítja, figyelj, ott van a kezébe, egyenes előre néz közben meg hátra. Sima úgy. Szerintem még egy kicsit, még úgy, stop. Oké, újra próba. És miért küldik a gumi elképesztő. És harmadikra neki futunk. Neki viszont. De nézzük azt, hogy hogyan rakja ezt most össze. Erről csak ugye beszélgetem arra, hogy óriás koncentráció kell, óriás figyelem, precizitás, pontosság. És hát az a kis lélekvesztő lenső kerék az tényleg arra, hogy csak maximum irányba tartsa ezt a körmedvényt. Ugye 8-0-3-ból nem mászkál, szépen tartja a hátulját, jó gyorsulás! Na, ennek jónak kell lennie, tesó! 8-4-5, állj egy picit véget! Na, menni fog.